Szia! Gondolsz a jövődről? Igen, sokat gondolok rá. Mi a nagy célod? Tanár akarok lenni. Ez csodálatos. Miért tanár? Mert szeretek segíteni a diákoknak. Ez jó ok. És te? Egy kis boltot akarok nyitni. Ó, milyen boltot? Egy kávézót könyvekkel. Hű, ez fantasztikusan hangzik. Igen, imádom a kávét és az olvasást. Sok vendéged lesz. Remélem. Van már terved? Igen, először pénzt fogok spórolni. Ez okos. Mi az első lépésed? Többet akarok tanulni. A tanulás nagyon fontos. Igen, jobban meg akarom tanulni a magyart. Az segíteni fog a tanításban. Pontosan, a nyelv fontos. Iskolában akarsz tanítani? Igen, talán egy középiskolában. Szerintem remek tanár leszel. Köszönöm, ez sokat jelent nekem. A szüleid támogatnak? Igen, örülnek a célomnak. Ez nagyon szép. És a családod? Ők is támogatják az álmomat. A jó családok fontosak. Igen, erőt adnak nekünk. Érzed néha a félelmet? Igen, néha aggódom. Én is, de bátraknak kell lennünk. Igen, tovább kell próbálkoznunk. A kis lépések nagy célokhoz vezetnek. Ez igaz. Ígérjük meg, hogy támogatni fogjuk egymást. Igen, bátorítani fogjuk egymást. Egy nap el fogjuk érni a céljainkat. Igen, hiszek benne. Szia! Gondolsz a jövődről? Igen, sokat gondolok rá. Mi a nagy célod? Tanár akarok lenni. Ez csodálatos. Miért tanár? Mert szeretek segíteni a diákoknak. Ez jó ok. És te? Egy kis boltot akarok nyitni. Ó, milyen boltot? Egy kávézót könyvekkel. Hű, ez fantasztikusan hangzik. Igen, imádom a kávét és az olvasást. Sok vendéged lesz. Remélem. Van már terved? Igen, először pénzt fogok spórolni. Ez okos. Mi az első lépésed? Többet akarok tanulni. A tanulás nagyon fontos. Igen, jobban meg akarom tanulni a magyart. Az segíteni fog a tanításban. Pontosan, a nyelv fontos. Iskolában akarsz tanítani? Igen, talán egy középiskolában. Szerintem remek tanár leszel. Köszönöm, ez sokat jelent nekem. A szüleid támogatnak? Igen, örülnek a célomnak. Ez nagyon szép. És a családod? Ők is támogatják az álmomat. A jó családok fontosak. Igen, erőt adnak nekünk. Érzed néha a félelmet? Igen, néha aggódom. Én is, de bátraknak kell lennünk. Igen, tovább kell próbálkoznunk. A kis lépések nagy célokhoz vezetnek. Ez igaz. Ígérjük meg,
hogy támogatni fogjuk egymást. Igen, bátorítani fogjuk egymást. Egy nap el fogjuk érni a céljainkat. Igen, hiszek benne. Szia! Gondolsz a jövődről? Igen, sokat gondolok rá. Mi a nagy célod? Tanár akarok lenni. Ez csodálatos. Miért tanár? Mert szeretek segíteni a diákoknak. Ez jó ok. És te? Egy kis boltot akarok nyitni. Ó, milyen boltot? Egy kávézót könyvekkel. Hű, ez fantasztikusan hangzik. Igen, imádom a kávét és az olvasást. Sok vendéged lesz. Remélem. Van már terved? Igen, először pénzt fogok spórolni. Ez okos. Mi az első lépésed? Többet akarok tanulni. A tanulás nagyon fontos. Igen, jobban meg akarom tanulni a magyart. Az segíteni fog a tanításban. Pontosan, a nyelv fontos. Iskolában akarsz tanítani? Igen, talán egy középiskolában. Szerintem remek tanár leszel. Köszönöm, ez sokat jelent nekem. A szüleid támogatnak? Igen, örülnek a célomnak. Ez nagyon szép. És a családod? Ők is támogatják az álmomat. A jó családok fontosak. Igen, erőt adnak nekünk. Érzed néha a félelmet? Igen, néha aggódom. Én is, de bátraknak kell lennünk. Igen, tovább kell próbálkoznunk. A kis lépések nagy célokhoz vezetnek. Ez igaz. Ígérjük meg, hogy támogatni fogjuk egymást. Igen, bátorítani fogjuk egymást. Egy nap el fogjuk érni a céljainkat. Igen, hiszek benne. Szia! Gondolsz a jövődről? Igen, sokat gondolok rá. Mi a nagy célod? Tanár akarok lenni. Ez csodálatos. Miért tanár? Mert szeretek segíteni a diákoknak. Ez jó ok. És te? Egy kis boltot akarok nyitni. Ó, milyen boltot? Egy kávézót könyvekkel. Hű, ez fantasztikusan hangzik. Igen, imádom a kávét és az olvasást. Sok vendéged lesz. Remélem. Van már terved? Igen, először pénzt fogok spórolni. Ez okos. Mi az első lépésed? Többet akarok tanulni. A tanulás nagyon fontos. Igen, jobban meg akarom tanulni a magyart. Az segíteni fog a tanításban. Pontosan, a nyelv fontos. Iskolában akarsz tanítani? Igen, talán egy középiskolában. Szerintem remek tanár leszel. Köszönöm, ez sokat jelent nekem. A szüleid támogatnak? Igen, örülnek a célomnak. Ez nagyon szép. És a családod? Ők is támogatják az álmomat. A jó családok fontosak. Igen, erőt adnak nekünk. Érzed néha a félelmet? Igen,
néha aggódom. Én is, de bátraknak kell lennünk. Igen, tovább kell próbálkoznunk. A kis lépések nagy célokhoz vezetnek. Ez igaz. Ígérjük meg, hogy támogatni fogjuk egymást. Igen, bátorítani fogjuk egymást. Egy nap el fogjuk érni a céljainkat. Igen, hiszek benne.